Kedves szeretett testvérek! A mai, ugye az év első evangéliuma nagyon keményen indít, sietve elindultak, és megtalálták Máriát, Józsefet, és a jászolóba fekvő kisdedet. Hát igazából ez egy program is lehet mindannyiunk számára 2024-re. Sietve induljunk. Keressük, találjuk meg boldogságos szűzanyát, Szent Józsefet és a bennünket végtelenül szerető Jézus Krisztust. Én azt gondolom, ennél jobb, hogy mondjam, program, cél nem kell nekünk. Én azt gondolom, hogy ha lenne egy olyan hőmérő, amit bedugnánk az emberek hónyalás, ami kimutatná azt, hogy nem, hogy egészségünk milyen állapotban van, hanem hogy a, hát, hogy 2023-ban hányszor csalódtunk, mennyi fájdalmat okoztunk akarva, akaratlanul egymásnak, akkor bizony, hát lehet, hogy kiakadna ez a hőmérő. Egy nagy plébánián beszéltem most a püspökkel, szóval beszéltünk, és mondta, hogy több elvált, széthullott család van, mint épp egészséges család. A család nem hull magától szét. Rengeteg vita, civakodás, feszültség van. Igen. A gonosz léleknek nincs keze, nincs nyelve, nem tud rólunk rosszat mondani, nem tud minket megütni. A gonosz lélek csak manipulál minket, és rávesz arra, hogy egymásnak rengeteg fájdalmat okozzunk. Ha megnézzük a háborúkat, és nem csitul a gyűlölet, nyíltan erőszakkal, fényes nappal, hatalmas koponyák, mérnökök nekiülnek, megtervezik a rakétákat, a rakéták pályáját, hogy célba érjen, és minél nagyobb pusztítást, kár tudjon okozni. Ezek hatalmas értékű eszközök. Egy-egy ilyen rakéta $1 millió körül van, és kilövik. És le is filmezik, hogy mekkora kár pusztít. Igen, testvéreim, én úgy gondolom, hogy mint a csibék, amikor megjelenik a héja, úgy kéne meneküljünk a kotló szárnyai alá, a mi Urunk Jézus Krisztushoz, boldogságos szűzanyához. Igazából a mi bőrünkre megy. És a gonosz lélek, ha látja, hogy hát, hogy mondjam, fel se sziszel az emberiség, csak nézi esténként a televízióban, mint valami folytatásos regényt, egy szappanyóperát, és közben naponta meghalnak ezren. Szörnyű. Mind bátrabb lesz, és mind orcátlanabb, és mind merészebb tervekkel, ötletekkel fog elé állni a gonosz lélek. Ez a mi bőrünkre megy. Félve, remegve munkáljátok üdvösségeteket, mondja Szent Pál. És valóban így van. Én azt gondolom, hogy január 1-e nem az ijesztés, vagy az ijeszgetés napja, de döbbenjünk rá, hogy mi ebből a bőre hajló világból szeretnénk kivonulni. Exótus. Van egy ilyen lelki gyakorlat, és én is elkezdtem. Meg is osztottam úgy, hogy bárki feliratkozhat. Nem kell sem erre sem menni otthon, magadba. Ezek a férfiak azt szeretnék, hogy igen, imádsággal napi legalább egy órát imádkozni. Nekem olyan jól esett az éjjel, leültünk, és 12 előtt elkezdtük, és 12 után befejeztünk, elmondtunk egy rózsafűzért. Miért kellene szilveszterkor tényleg
degeszre egyed magadot, hülyére igyad magadot, és olyan butaságokat csinálj, amit ő másnap nem mersz a tükörbe nézni. Miért ne lehetne? Tényleg, jó testvérekként, együtt, közösen. Egyet römisztünk, aztán egyet. Hogy mondjam, megittünk mi is egy pezsgőt, ottan többen voltunk, békesség. Utána imádkoztunk. Igen, testvéreim, én azt gondolom, hogy nem babra megy a játék. És látjuk, hogy hát magától nem fog ez a tűz kialudni. Ez a tűz, amelyik széttépi a családjainkat, amelyik a gyerekeket az utcára löki, amelyik, hogy mondjam, házastársakat egymással szembefordítsa, ami az államokat tényleg háborúra serkenti, ez magától nem fog kialudni. Ez imádság tüze, szóval vize tudná kioltani. És ezért én úgy gondolom, hogy boldogságos szűzanya, ugye mindenütt, ahol megjelenik, mit kér tőlünk? Imádságot. És még kér egy dolgot, önmegtagadást, aszkézist. És ugye ez az Exodus 90, ez a lelki gyakorlat, amire hívnak, igazából ma kezdődik, és húsvét napján ér véget. Érdekes, nem azt mondják, hogy nem tudom milyen nagy önmegtagadásokat vállalj. Például döntsd el, a főétkezések között nincs nasi. Nem olyan nagy dolog, nem olyan nehéz megállni. Igen, a tested parancsoljon neked, te parancsolj neki. És reggelente, hát ők azt mondják, hideg vízbe zuhanyozni. De ha hűvösebb vízbe zuhanyozol, nem kényezteted a testedet. A test kívánsága az állandóan követelőzik, a sose fog megelégedni. Igen, aszkézis. És ugyanez, neki engem meglepett, azt írta, hogy napi 7 óra alvás. Vagy este. Még jó lenne valamit nézelődni, ott matatni, nem tudom miféle. Parancsolj magadnak, feküdjél le, add át testedet az egészséges, józan, nyugodt pihenésre. És azt is írják ezek, hogy napi 1 óra sport. Sétáljál. Menj fel a lépcsőn. 5-szer, 10-szer. Mozogjál. Ugye mindenki fél a medvétől. Évente 2-3 embert öl meg itt Erdélybe a medve. Sajnáljuk őket. Az autó naponta 3-4 embert megöl. Átlagban. Naponta. És hát most olvastam egy statisztikát, hogy Magyarországon, de gondolom Románia jobban, a túlsúlyosság, az, hogy degeszre eszed magadat, hát ez napi 37 halálesetnek ez az oka. Igen. Tehát én azt gondolom, hogy egy ilyen lelki gyakorlatot elkezdeni, és becsületesen végezni, és folytatni, nem csak Isten előtt kedves, hanem a te fizikai testednek is jó. Egészségedre van. Most ugye, sok embernek az orvos, hát receptre azt kellene fölírja, hogy fogyjon le 5-10 kilót. Tegyen le egy 10 kilós zsákocskát, bárhova megy, ne hurcolja magával. Igen, ez nem csak Isten előtt kedves, ez mindannyiunk számára jó. Tehát az imádság, egy kis önmegtagadás, sok mozgás, alvás, és jó cselekedetek. Naponta próbálj meg valami jót tenni. Nagyon sok ember van. Nagyon sok ember csak meg kell hallgatni, vagy csak rá kell mosolyogni. Tegnap jött egy néni, hogy menjek el, édesanyja kórházban van.
elkísértem. Elbeszélgettünk. Kis dolog. De annyi mindent elmondott ez az asszony. És én azt gondolom, hogy nagyon sok ember kicsit olyan, mint a pezsgős üveg, hogy dugót csak meg kell pöccinteni, és csomó minden eléjön. Őszintén, bizalommal. És azzal, hogy elmondja, talán ő maga is saját életét tisztában látja. Nem kell talán tanácsot se adni. Nem is kell belekotyogni. De én azt gondolom, hogy fontos lenne ez, hogy egymás felé forduljunk. Biztassuk a másikat. Lelkesítsük. Apró cseppekből lesz a tenger. Nagy dolgokat nem tudunk tenni. De ugye jó meleg tavaszi eső, szépen szitál, megöntözi a földet, az áldott napfény átöleli a virágokat, és azok kibomlanak, növekednek. Nekünk is ez a dolgunk a környezetünkben. Ilyen áldott jó meleg tavaszi esőként szavaink öntözzék a másik lelkét. És hát mosolyunk, kedvességünk, legyen áldott napfény, ami a másikból kihozza a jót, a szépet. Olyan érdekes, ugye, hogy ilyenkor karácsony, új év tájékán szoktunk írni leveleket. Én mindenkinek, akivel bármilyen konfliktusom is volt az elmúlt esztendőben, nem kerestem, de volt, azoknak én írtam, hát egy-egy szép, meleg hangú, jó kívánságot. Nem vittem túlzásba, egyszerűen jeleztem azt, hogy imádkozok érte, bízom bennem. És nagyon soktól kaptam hasonló hangvételű a válaszokat. Egy ismerősöm megkérdezte tőlem, hogy hogy tudok én annak az XY-nak, aki annyi rosszat mondott rólam, hát egyszerűen jót írni. És amit ő írt, az biztos képmutatás. És elmondtam, hogy én valahogy úgy gondolom, hogy ha egy ilyen embert valahogy rá tudna venni az ember arra, hogy ezt a régi szekus múltját, az áskálódás, másoknak fájdalmat okozó dologtól elszakadjon, és kicsit, mondjam úgy, megtérjen. És képzeld el, egy ilyen ember megtérne, és őt is beengednék persze a mennyországba, és összefutnánk, mennyi sört fizetne, nem? Jó befektetés, igaz? Én hiszem, hogy a jó szó, ugye, a Szentírás azt írja, az eső, ami földre hull, nem tér oda-vissza annélkül, hogy meg ne hozná maga gyümölcsét. Én úgy gondolom, hogy minden jó szó, jó szándék. Lehet olyan pici, kicsi, de mégis hiszem, hogy meghozza maga gyümölcsét. Jó cselekedetek. Igen. Ilyenkor, január 1-én jó elhatározásokat szoktunk hozni. Te is vegyél egy lapot magad elé, és mik a direktíváid 2024-re? Hogy szeretnél élni? Mit szeretnél csinálni? Nem biztos, hogy ez az exótus 90, hát hogy mondjam, ez ilyen szervezett út, a te útad. De magad útját te is jelez ki. Szövekeld ki, merre akarsz menni. Aki nem tudja, merre megy, annak semmilyen szél nem lesz jó. De aki tudja, hova akar eljutni, mondják a tengerészek, annak bármilyen szél jó, mert úgy tudja állítani a vitorláját, hogy csak abba az irányba haladjon. Igen. Január 1-e a döntések napja. Boldogságú szűzanya, akkor ott, Názáretben, mikor az angyal megkereste, mondhatta volna azt is, jaj, kedves angyal, hát hogy jövök én ide? Amúgy is van nekem egy drága Józsefem, már kinéztük ott Názáret domboldalán a háznak a helyét, el is kezdtük, már kiástuk az alapot, jaj, tehát nagyon
szeretettel látunk a lakodalmunkon, minden. Hát mondd meg a mennyei atyának, hogy biztos itt még annyi sok okos, ügyes, szép lány van, hát keressen egy más anyukát a kis Jézusának, én nem érek rá. Mondhatta volna, nem? De milyen jó, hogy Máriának volt bátorsága, volt benne kurázsi, legyen nékem a te igény szerint. Halvány gőze sincs, hogy mire mond igent, de igen mond, mert Isten kéri tőle. És milyen jó, hogy elindult. Vagy képzeljük magunk elő, azért József is mondhatta volna azt, hogy hát tudod mennyi, atyám, ez igaz, és tényleg ott Mária egyedül van, és bajban van, de ő kereste magának. Mit tudom én, tudod, nekem van megrendelésem, hát kötelez az emberek, felvettem a rendelést, melyen a biznisz ezerrel, hát ne haragudjál meg, most pont most, nem tudom, máskor szóltál volna, talán lett volna időm, de hát most nem tudok elmenni. De milyen jó József rácuppant a feladatra. És most ott van minden templomban az ő szobra, a képe, és példaképünkül tekintsük az egyházunk védőszentje. Mondtam a gyerekeknek, hogy ugye karácsony előtt ugye szálláskeres a Szent Család, talán bekopogtatott a gazdag kovácshoz József, vagy a jómódú pékhez. És elmondta, hogy szálláskeres. Jaj, nincs hely, nem készültünk, más dolgunk van, bocsi. És lehet, hogy ez a jómódú kovács, a jó ember is volt, mennyországba is jutott, és most akkor hátra néz, és azt mondja, hát az az igazság, hogy ott volt a labda a lábamnál, ott volt a Szent Család. Hát mondhattam volna igen, mondhattam volna azt, hogy nézd, kedves József, én kimegyek ide a sufniba, ráérek, nappali. Ívunk bábasszonyt. Na, érezzétek jól magatokat. Asszony, készíts kicsi meleg vizet. Képzeljétek el, hogy Szent Lukács miket írna most az evangéliumába. Hogy Szent Józsefet és Máriát befogadta. Jómódú kovács, talán még a nevét is odaírta volna. És akkor nem pásztorjáték lenne, nem kovácsjáték lenne. Igaz? Ott volt a lehetőség, és nem élt vele. Na ezért kapjuk az időt, hogy éljünk a lehetőséggel. Adná az Úr, hogy tényleg bátran a 2024-es esztendőt használjuk fel arra, hogy jót tegyünk, hogy jól éljünk, hogy Isten kedvébe járjunk. Hogy az Úr, mikor lenéz a földre, és keresi az igaz embert, azt mondja, jéné, Déván, itt Erdélyben, ott van egy jó ember, aki csak jót tesz, jókot, eszik, alszik, nagyokat kacag, mindenkinek a kedvével próbál járni. Nem kell belehalni a jóságba, nem kell, hogy mondjam, mindenkinek gyerekotthont alapítani, vagy nem tudom mifélét. Adná az Úr, hogy tényleg minden nap azt a kis jót, azt a pár imádságot, azt a kis önmegtagadást végezzük el. Hát nem tudom, hogy elindulunk együtt, közösen. Nagy lehetőség. Álljunk fel, és imádkozzunk az Úrhoz.